Nos, hát akkor nagyon sok szeretettel köszöntöm az itt most éppen jelenlévőket. Annyit szeretném kérni, hogy akik tudják, hogy valakit érdekelt ez a webinár, akkor a linket, ahol megtalált minket, azt küldje el neki, de nekik ide becsatlakozni ezért. Mert hát most a témánk az AI okozta nyelvipari boom lesz, ugye, hát ennek is a vállalati szintű alkalmazása mindenféle nyelvi tartalmaknál, leginkább elsősorban fordításoknál. Mert ezt tudjuk, hát mindenki rengetegen próbálkoznak ezzel, hogy hogyan lehet a vállalati szintű folyamatokba behúzni a mesterséges intelligenciát, de akik próbálkoztak vele, tudják, hogy ezért ez egy kátyús út, ami elvezet a célhoz, és nagyon sok mindenre rá lehet futni. De jó helyen járnak, mert most akkor itt végül is arról fogunk beszélni, hogy milyen olyan vállalati használati praktikák vannak, amik beváltak, mik azok a folyamatok, amik jól tudnak működni házon belül, vagy éppen mik azok, amik kevésbé. És ebben a beszélgetésben itt több oldalról is jelen vannak szakértők, akik nyelvi tartalmakkal, mesterséges intelligenciával készült fordításokkal dolgoznak. Itt képviseltetni fogja magát ugye a nyelvi szolgáltató egyrészről, másrésztről az ügyféli oldal, aki használja ezeket a tartalmakat, illetve a kettőtől teljesen független nyelvtechnológiai szakértő is jelen van velünk. Amit pedig haza lehet majd vinni ebből a beszélgetésből, az az, hogy mire képes ez a technológia a megfelelő szakemberek kezében, mik azok a vállalati alkalmazások, amik akár csapdát rejtenek, és már nagyon sokan beleestek, és milyen értékes tapasztalatokat gyűjtöttünk a Biotech USA-val együtt az eddigi együttműködésünk során, amiről azért másoknak is érdemes lehet tudni, aki nyitott a technológiai fejlődésre. Most egy nagyjából 60-70 percet terveztünk erről beszélni, közben nyugodtan jöhetnek, hogyha bárkinek fölmerül kérdése, akkor a chaten nyugodtan írja be. Ezekre majd a vége fele igyekszünk a lehetőségeinkhez mérten válaszolni. De az említett feleket akkor most meg is kérném, hogy akkor röviden egy 2-3 mondatban csak így mutatkozzunk be. Jó magam, én ugye Deák Dénes vagyok, az Edimart Client Success Managere, és megkérném most akkor először Danit, hogy légy te is egy pár mondatot mondj magadról először. Sziasztok, köszöntök mindenkit nagy szeretettel, én Petri Dániel vagyok. Közel 6 éve a Biotech USA-nál, jelenleg e-commerce vezetői pozícióban dolgozok, ami magában foglalja a D2C online webshopjainknak a menedzselését, 13 nyelven már egyébként, illetve az Amazon és Marketplace kereskedelmet, valamint a digitális marketinget minden ökoszisztémában, és várom a beszélgetést. Köszöntök mindenkit! Köszi, Dani. Miki, te is mondanál magadról egy pár mondatot, létszi. Persze, én is nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Remélem ide találtatok, Urbán Miklós vagyok. Én több mint 25 éve foglalkozom fordítási folyamatok automatizálásával. Ez azt is jelenti, hogy már múlt században kezdtem. Jelenleg a Phrase alkalmazásában dolgozok, mint vállalati AI és automatizálási főépítész. Legalábbis ezt a nevet sikerült kitalálnom egy fordításként a Principal Architectre. Akinek esetleg nem mond semmit a Phrase neve, a Forrester Wave felmérés szerint a leginnovatívabb és legkiterjedtebb termékpalettával rendelkező lokalizációs technológiai platform jelenleg a világon. Én magam már több mint 10 éve tervezek és építek a világ vezető nagyvállalatainak automatizált lokalizációs folyamatokat, és mindvégig a munkám során azt tekintettem fölelvnek, hogy egyensúlyt alakítsak ki a gépek és az emberek között, amely a vállalatok számára segít a különböző kommunikációs csatornák hatékonyságát optimalizálni, ezzel biztosítva az üzleti sikert, legyen szó az ügyfelek eléréséről, informálásáról, vagy támogatásáról, vagy valamilyen egyéb belső, külső kommunikációs csatornáról. Szerintem erről sokat fogunk beszélgetni a következő órában, úgyhogy átadom a szót vissza Daninak. Még előtte Marcit megkérném majd, hogy még ő is egy kicsit mondjon magáról. Köszi Dénes, üdvözlöm a nézőket. Jánosi Márton vagyok, az Edimart ügyvezetője, korábban ugyanitt az Edimartnál először nyelvi mérnökként, aztán technológiáért felelős
vezetőként dolgoztam, úgyhogy a technológia egyébként továbbra is közel áll hozzám, és ez vezérli a teljes Edimart stratégiát, és mivel én 8 éve érkeztem meg ebbe a iparágba, nekem az alapélményem a nyelviparral kapcsolatban az, hogy ez egy nagyon technológia vezérelt, nagyon gyorsan fejlődő, nagyon innovatív szektor, de azt is tudom, hogy ez 10 évvel még nem így volt, vagy 15 éve ilyen szemléletről még nem lehetett hallani, úgyhogy ez is motiválta a mai beszélgetést, hogy nézzük meg, hogy mi történt az elmúlt 10 évben, és hogyan érdemes ma tekinteni egy nyelvipari szolgáltatóra, és hogyan válasszunk nyelvipari szolgáltatót. Köszönöm, Marci, és hát mindegyikőtöknek köszönöm, hogy így bemutatkoztatok. Most mielőtt így a leges-legébe vágnánk, azért mégiscsak ugye az Edimart és a Biotech USA-nak az együttműködéséről érdemes lenne beszélnünk. Én itt Danit kérdezném elsősorban, vagy hát kérnélek meg, hogy egy picit mesélj a partnerségünkről, ez hogyan indult, melyik részlegek érintettek ebben, milyen tartalmak, munkafolyamatok, ilyesmi. Oké, és 2019-ben indult, ha jól emlékszek egyébként az együttműködés, több mint 6 éve, úgyhogy egy idős a Edimart partnerségünk a biotech-es pályafutásommal, és keretszerződéses vagy kizárólagossággal rendelkező nyelvi szolgáltatóként működünk együtt az Edimarttal, ők csinálnak mindent nekünk magyarul. Ez ugye elég sok osztályt és funkciót ellát és lefed. A legtöbb nyelv egyébként, amiben így együtt dolgoztunk az évek során, ami egy projekten belül tömörült, az a ASF-ünk volt, mindenki kedvence, jogi osztály kedvence, szeretik nagyon gyakran frissíteni, és utána elküldeni ezt fordításra. Ez egyébként 26 nyelvpárt jelentett. Ugye globális jelenléttel rendelkezünk, sok piacon ott vagyunk, fontos, hogy mindenhol megfelelő, a helyi jogi környezetnek megfelelően működjünk, és ez sok fordítással jár ilyen tekintetben is. Egyébként most ugye egy jogi példát említettem, de leginkább a marketingkereskedelmi és jogi osztályjal dolgozunk együtt. Jogi osztályon, ami egy-két ilyen fontos szempontot kiemelnék, hogy mi az, ami előtérbe kerül, és majd a marketingbe kicsit később jobban belemélyedünk, de hogy itt a fordítások kapcsán mi a fontos, ott ugye terminológiai pontosság, illetve a compliance megfelelés, helyi jogszabályoknak, EU-s jogszabályoknak való megfelelés, az kiemelten fontos. Emiatt ugye nem feltétlenül jöhet szóba bármilyen jellegű, vagy ingyenesen mondjuk online elérhető gépi fordítás. Kiemelten fontos itt a minőség és a pontosság. Kereskedelmi osztályon, ami ilyen nagyon jellemző, csak hogy mondjak ott is egy-két példát, termékcímkéink tartalmát is az Edimarttal fordítatjuk. Itt is ugye nagyon szerteágazó, széles és mély szabályozás van EU szinten és helyi szinten országonként is arra vonatkozóan, hogy mit lehet rárakni egy címkére, milyen állításokat tehetünk, egy névelő kimaradása vagy egy veszőhiba akár, és nem túlzok, az jogi következményekkel járhat, úgyhogy kiemelten fontos itt is a pontosság. Én pedig marketing, illetve e-commerce sapkát hordok, ott, ami mondjuk az előző kettővel szemben áll, vagy talán negyedi szempont az az, hogy ott az üzenetet, a márkaidentitást, a márkanyelvezetet kell minden piacon, minden helyi nyelven, koherensen és nemzetközi szinten is egységesen átadni. Kérdezett Dénes még az indulás körülményeiről. Nekünk fontos volt az, hogy az ajánlásokat is nyilván szeretjük, de ez egy többkörös tendereztetés volt, vakon kiválasztva. Azt akartuk biztosítani, hogy a általunk kiválasztható legjobb szereplővel dolgozzunk együtt, egy ilyen független bizottság által kiválasztva. Marketingen belül aztán átadom a szót, amivel foglalkozunk, így napi szinten is nagyon sokat fordítanak nekünk a Dénesék, termékoldalszövegek, e-mailek, webshop elemek, különböző landingek, hirdetési szövegek, tehát gyakorlatilag minden felület, formátum és szöveges anyag, amivel találkozhat az ügyfél, offline vagy akár online csatornákon, az valamilyen formában átfolyik az Edimarton. Ami a kezdetekhez képest pedig jelentős változás, erről is lesz ma egyébként szó, régebben humán fordítással dolgoztunk,
vannak olyan részek, elemei az együttműködésnek, ami ma is humán fordítással megy egyébként, de tavaly kezdtük el tesztelni, és most már jelentős részben a marketing szövegek kapcsán egyébként legnagyobb részben átálltunk egy speciális folyamattal, ahol szakértő nincs bevonva, ez egy gépi fordítás jelent, részleteiről majd beszélünk, egyébként elég erős megelégedettséggel a részünkről. Nekünk, ami még fontos, nem csak a költségvonzatot tekintve, de a folyamatot tekintve, illetve a rendszereket, az az, hogy hands-off legyen a folyamat, bocsánat, tehát hogy minél kevesebb bevonódás, ellenőrzés, extra checkpoint legyen a részünkről, adjuk ki a feladatot, és ez gyorsan érkezzen be hozzánk. Pont. Köszi, Dani, ezt, hogy ilyen részletesen elmondtad, bemutattad az együttműködésünket. Most ez egy kicsit ugye elmondta, hogy akkor hogyan is alakult ki ez az egész, mi az, ami így összeköt minket, de akkor bele is vághatnánk szerintem abba, hogy mi is ez a technológia, vagy tehát a technológiai oldalát ennek a gépi fordításnak és az alkalmazási területeit. És ezt Mikihez intézném ezt a következő kérdést, hogy Miki, ezt hogy látod, hogy a vállalati anyagoknak a lokalizálásában itt mennyire elterjedt a humán szakfordítói ellenőrzéssel ellátott gépi fordítás, illetve a kifejezetten ellenőrzés nélküli gépi fordítás, hogy ez mennyire elterjedt, hogyan alakult ki, vagy melyik esetben mi jelenthet ideális megoldást? Hagy kezdjem egy kis történeti visszatekintéssel, hogy hogyan is alakult ki a gépi fordítás, hogy kerültünk oda, ahol ma vagyunk technológiailag. Gépi fordítás egészen 50-es évekig visszamegy, előző század, odáig nem akarok visszamenni, 15-20 évvel ezelőtt kezdett el a fordítási folyamatokban részt venni, tehát ahol ténylegesen segítette már fordítási folyamatokat, ezek még nagyon kezdetleges alkalmazások voltak, különleges igény volt a szövegíróval szembe, hogy milyen szöveget kell írni, stb. Tehát ez még egyáltalán nem az, amiről ma beszélünk. Körülbelül 16-17-ben, tehát mondjuk egy olyan közel 10 éve volt az első igazi fellendülés, amikor is az úgynevezett neurális hálózatok, nem akarok nagyon szakmai szavakat mondani, de mondjuk azt, hogy a gépi tanulás, amit talán mindenki ismer, elért arra a szintre, hogy megfelelő tréninganyagokkal lehetett tanítani gépi fordítási eszközöket, és ezek megtanulták azt, hogy egy adott vállalat hogyan szeret beszélni a termékeiről, megtanulta azt, hogy milyen szavakat használ az adott nyelveken, és ezt a tudást alkalmazva már olyan fordítást tudott kiadni a gépi fordítás, ami hatékonyabbá tudta tenni a folyamatokat. Ez alatt azt értve, hogy egy fordító gyorsabban tudott átnézni egy szöveget, egy ilyen gépi fordítás által kiadott szöveget, mint nulláról elkezdeni fordítani, és önmaga által megalkotni a fordítást, átnézni saját magát, stb. Tehát a két folyamatot összehasonlítva azt kezdtük el látni, mondom ez 2016-17, hogy a gépi fordítással támogatott fordítás, ahol először egy gép csinál egy nyers fordítást, és utána egy hagyományos, normál fordító ember átnézi azt. Ez a folyamat gyorsabb volt, mint hogyha nulláról fordította volna valaki. Az elmúlt években az történt, hogy egyrésztről ez nagyot fejlődött, tehát ez a tréningelés, és ahogy ezeket az eszközöket tudjuk használni, ahogy ezek meg tudták tanulni az adott vállalatnak a szóhasználatát, stílusát, stb., az nagyon sokat fejlődött. A másik dolog, ami történt, hogy 2023-ban nagyjából aztán mindenki ismeri a ChatGPT és egyéb hasonló nagy nyelvi modellek megjelenésével egy új irány indult be, még okosabb, még jobb eszközöket tudunk ma készíteni, ami már magyar nyelvre is sokat tud segíteni, és mondjuk én olyan világban dolgozom, ahol az összes nyelvről egyszerre beszélünk, és az nem hangzott el, azt hiszem, vagy nem figyeltem oda,
hogy pontosan milyen nyelvről beszélünk a biotekus szempontjából, hogy ez mindig magyar fordítása, de a lényeg az, hogy a magyar fordításra a gépi fordítás alkalmazása az elmúlt pár évben lett olyan szintű, ahol már tényleg tudja segíteni a folyamatokat, tehát gyorsabban tudnak haladni fordítók egy gépi fordítás támogatás mellett. Kérdezted, hogy mennyire elterjedt. Én azt látom, hogy egyre jobban elterjedt. Ez nem tudom, milyen görbén és hogyan mozog, exponenciális vagy lineáris, de az biztos, hogy én, akikkel dolgozok, azok már nem is gondolkodnak, vagy csak nagyon pici mértékben gondolkodnak azon, hogy szimpla, sima, hagyományos humán fordítást vegyenek igénybe. Mégis miért gondolkodnak, még azok, akik a legfejlettebb módon gondolkodnak a lokalizációról, mégis miért gondolkodnak ők azon, hogy egy olyan világban, ahol az LLM már csodálatos fordításokat tud biztosítani, mégis humán fordításra adják a fejüket, ami tudva levő, drágább és lassabb. Azért, mert az még mind a mai napig tartja magát, hogy a szimpla humán fordítás, amit jó humán fordítók csinálnak, tehát tényleg olyan emberek, akik értenek a szakmához, az jobb minőségű tud lenni, mint egy géppel támogatott fordítás, tehát ahol egy gép és ember dolgozik együtt, nem beszélve a szimplán csak géppel végzett fordításról, ahol nincsen ember a képbe, vagy csak utólag belenéznek, hogy jó volt-e az, amit kiadtunk, vagy sem. Ez miért fontos? Nyilván itt most 3 nagyobb kategóriát említettem, ez sok kategóriára szétbomlik, de az azért fontos, mert minden szövegnek van valamilyen értéke a vállalat számára. Az a szöveg, az valamilyen módon befolyásolja a vállalat működését, a vállalatnak az eladásait, a vállalat ügyfélmegtartását, és ezek a szempontok fontosak. És egy szövegnek az értéke abban is mérhető, hogy ez mennyire járul hozzá egy ügyfél megtartásához, mennyire tájékoztatja jól, mennyire fontos abban, hogy eladást generáljon, stb. És ez nem csak maga a szöveg, hanem a szöveg minőségével ez hogyan aránylik. És a világ idővel rájött arra, hogy nem nagyon szép az a világ, ahol minden tökéletes fordítás, de nem muszáj. Mert vannak olyan szövegek, mondjuk, és mondok egy példát, azok a szövegek, ahol az ügyfelek, emberek, személyek visszajelzést adnak egy-egy termékről. Tehát ez nem tudom, magyar user comment, nem tudom, hogy hívja, mindegy. Tehát az, amikor megjelenik hogy a vélemények egy adott termékről. Ezt emberi fordítással soha az életben nem fordítja le senki, arra nincsen büdzsé. Ezeknek az értéke, bár kézzelfogható, de hogyha a nyelvi minősége nem tökéletes, azon mindenki át tud lépni. És ez a tapasztalat. Ezért az ilyen típusú szövegeket, azok jellemzően olyan szövegek, ahol csak gépi fordítást alkalmaznak, sok esetben nincsen átnézve ember által. Van a marketing szöveg, aminek az a célja, hogy eladja a terméket. Ott nagyon fontos, hogy jó legyen a fordítás. És ott nagyon sokan gondolkodnak abban, hogy vagy tiszta humán fordítást alkalmazzanak, vagy valamilyen vegyes módon, de akkor is több lépcsős átnézéssel, stb. És van középen is egy hatalmas vödör, szép angol szót fordítsak hirtelen magyarra, felhasználói kézikönyvek, belső kommunikáció tréninganyagok, ahol abszolút jól megfelel egy gépi fordítás által előfordított, majd humán által átnézett fordítás. És ez a folyamat, ezt én azt látom, nagyon nagy mértékben elterjedőben van, és nem akarok sokat beszélni az első folyamatról, a teljesen gépi fordításról, nagyon nagy, hatalmas számokat lehet mondani, hogy mekkora szövegmennyiség megy át ezen, de ezek a szövegmennyiségek, ezek soha nem voltak része az iparágnak a volumenében, nem vettek részt. Ezeket nem fordítottuk soha fordítóirodákban, mert nem arra valók. Azt hiszem, nagyjából ezt akartam erről elmondani.
Ha van még kérdés, mondjátok. Lesz még, Miki, ne félj, lesz még. Biztos, hogy fogok még ehhez kapcsolódóan visszatérni. De most ugye azt hiszem, ezt így mondtad, hogy az 50-es évektől kezdve már mondhatni, ugye alkalmazunk, vagy alkalmaztak gépi fordítást. Hát Marci, azért az Edimárt olyankor még nem volt jelen, de mi is régebb óta használunk ugye gépi fordítást ilyen-olyan formában. Arról egy kicsit tudnál mesélni, hogy ez historikusan hogy nézett, vagy hogy néz ki nálunk, hogy akár volt emberi ellenőrzés, akár nem volt. Milyen arányokról beszélhettünk ezekről? Van-e bármilyen trend ezeknek a folyamatoknak az alakulásában? Ahogy Miki is mondta, 15, 16, 17-ben ért el a még nem AI alapú gépi fordítás azt a szintet, hogy bizonyos nyelvpárok esetében, különösen nagy nyelvek esetében komoly segítséget tudott jelenteni az emberi fordítóknak. Mi is már ebben az időben kísérleteztünk, és használtuk is. Ezekben az években még jellemzően az emberi fordítóknak a támogatására, tehát nem egy láncszemnek a kiváltására a teljes lokalizációs folyamatban. Gyakorlatilag a nagynyelvi modellek megjelenésével jött el az az idő, hogy nálunk is már a teljes megrendelési portfólióban ez egy kimutatható arányt kezdett el elérni, már azoknak a projekteknek a száma, ahol legalább az addig klasszikusan két emberi nyelvészből összetevődő folyamatban az egyiket mondjuk teljes egészében egy gép kiváltotta. Ezt nevezzük utószerkesztett gépi fordításnak. 23-ban ez még csak egy elenyésző, nagyjából 3,5%-ot tett ki a projektjeink közül, és 24-ben már ugrásszerűen 20 fölötti százalék, és idén már ez vált alapértelmezéssé, 50% fölött van, tehát gyakorlatilag a kivétel az, amikor egy projektben semmilyen módon nem használunk föl mesterséges intelligenciát, vagy gépi fordítást. Ez egyébként teljes mértékben leköveti az iparági trendet. Az, hogy ez számunkra lehetővé vált, az annak köszönhető, hogy az első perctől felismertük, hogy mire képes a technológia. Én megmondom őszintén, vártam, hogy majd, ahogy a ChatGPT-t kilőtték itt a nagy közönség számára, majd 2 héten belül már az összes fordítást támogató eszközbe be lesz integrálva, pont úgy fog működni, ahogy ezt elképzeltem, és majd nekünk csak hátra kell dőlni. Ez nem így történt, és amikor már egy kicsit untam ezt a helyzetet, ami elég hamar eljött, akkor elkezdtünk házon belül saját eszközöket fejleszteni, és ennek az eredménye az, hogy ma több tapasztalattal és sokkal hatékonyabb eszközökkel rendelkezünk, jellemzően a versenytársainknál itthon, de még azt mondom, hogy globálisan is egyébként kivételes az, hogy valaki pontosan úgy rakjon össze teljesen saját fejlesztésű eszközöket, ahogy mi tettük. Ezekről a későbbiek során még fogunk beszélni. Köszi, Marci. És most akkor így, ha már említetted ezt az egyedi fejlesztést, én Danival visszamennék egy kicsit arra, amire utaltál, Dani, korábban. Ugye van ez a speciális folyamat, amit a Biotech USA-val alkalmazunk bizonyos projekteken, ahol kizárólag gépi fordítással dolgozunk. Most a ti oldalatokról, tehát az ügyfél oldalról szeretném azt kérdezni, hogy mi az, ami miatt emellett az egyedi folyamat vagy konstrukció mellett döntöttetek, előtte mi volt, honnan indultatok? Mondhatnám, hogy a bázis alacsony volt, de nem volt ezért olyan könnyű nyerni arról a bázisról sem. Korábban ilyen sufnisabb megoldással működtünk, vagy házon belül fordította az adott helyi nyelvet beszélő szerzes kolléga, vagy külsős beszámlázó egyéni vállalkozókkal fordítottunk, tehát nem volt annyira strukturált és központosított ez a dolog. Nyilván itt a humán elemből fakadt az is, hogy betegség, szabadság, elment a kolléga, rekrutációs szakadék keletkezett sokszor a fordítások között.
sokkal lassabb volt nyilván a humán fordítás, erre már utalt Miki is korábban. Azáltal egyébként, hogy több szempár, több ember fordította adott nyelven belül, akár egy éven belül is ugyanazokon a felületeken megjelenő szövegeket, nem volt konzisztens a minőség, nem volt ugyanolyan mélységű a domain ismerete, táplálékkiegészítők ismerete, más volt a stílus, divergált a stílus és a tonalitás. Nyilván, hogyha egységes márkaképet akarunk festeni az adott piacon belül, akkor ez egy nagy gátat tud szabni, és a brand feel, ahogy szoktuk mondani, és a nyelvezet az nem volt következetes, akár éven vagy hónapon belül sem, és napvégén drága is volt a humán fordítás. Itt ugye szokták mondani ezt a háromszöget, amiből van 3 csúcsa és 2-t választhatsz, tehát legyen gyors, olcsó és jó. Olyan megoldást akartunk találni, ami lehetőleg mind 3-at kielégíti a legnagyobb százalékban, a legnagyobb mértékben. Nálunk ez a gépi fordítás volt, töredéke a költsége a humán fordításnál, meg olcsóbb nyilván még a gépi plusz humán ellenőrzött fordításnál is. Nagyon gyors, tehát nagyon nagy projekteket áttolunk, illetve áttolnak Marciék, Dénesék a rendszeren 1-2 nap alatt, jól skálázható, és a másik oldalon beszéltem az előbb a minőségről, mire gondolok itt, nagy nyelvi modelleknél azért jobb minőséget akarunk, és itt talán megtaláltuk a gépi fordításban ezt a költség-hatékonyság minőség optimumot. Ugye az LLM-ek, amúgy Miki is mondta, nagyon hasznosak tudnak lenni. Nehéz velük az, hogy sokszor nem feltétlenül azt mondják, ami helyes, hanem azt, amit hallani akarunk. És ez egy ilyen nagyon compliance és jogi témák által terhelt iparági környezetben, mint amilyen a miénk, hát ez elég cseles tud lenni. Összetevő listáink vannak, amiknek szigorúan meg kell felelni. Vannak ugye ezek a korábban említett termékekre vonatkozó EFSA állítások. Az EU megmondja nekünk, hogy a termékeinkről mit mondhatunk el. Nem tehetünk például semmiféle egészségre vonatkozó pozitív állítást. Nem mondhatjuk azt, hogy ettől a terméktől meggyógyulsz, lefogysz, szebb leszel, ilyesmi. Hát a ChatGPT az pont ilyeneket szeret egyébként mondani, úgyhogy nagyon veszélyes nálunk ezeknek a használata. És ilyen esetekben ugye 100 millióban mérhető a kár. Tehát, hogyha teszünk mondjuk egy testsúlycsökkentő formuláknak hívjuk a zsírégető termékeinket, ugye most ezt nem mondhattam ki, ezt a zsírégető szót, nem mondhatjuk azt, hogy ez a termék zsírtéget, mert magas GVH vagy EU-s bírság lesz a vége. Emiatt egy LLM-re bízni ezeket a fordításokat nálunk a veszélyes kategória, és nyereségességünket jelentős mértékben tudja befolyásolni. Ami miatt még emellett döntöttünk, és nekünk nagyon hasznos, ez a történet, vagy történelem history tárolásnak nevezhető talán, hogy be tudunk égetni a rendszerben olyan paramétereket, szókapcsolatot, szóhasználatot, tonalitást, ami márkánk követelményrendszerébe illeszkedik, és annak megfelelő, tehát tudjuk definiálni azt, hogy mit, hogyan fordíts, hogyha ismétlődő, és mi mindig ugyanúgy szeretnénk azt hallani. Tipikus példája ennek az előbb említett összetevők egyébként. És akkor ebből az évek óta, ugye tavaly kezdtük el a csak gépi fordítást, de ez az adatbázisunk, amit a humán fordításnál is egyébként már építettünk az Edi Márttal közösen, ez egy hatalmas biotech tápkieg, márkaismeret és márkanyelvezet adatbázissá bővült, ami mindig beépül és szinkronizálódik a legújabb fordításainkban is. Most a terjedelmét tekintve az együttműködésnek azt szoktam mondani, hogy kicsit általánosítva, hogy minél több szempár látja, annál inkább irodának megy a fordítás. Mi is használunk LLM-et. Mondott egy tök jó példát Miki az előbb, termékoldali értékelések. Hát rengeteg van, 150 000 fölötti nagyságrendű értékelésünk van, azt LLM-mel fordítjuk integráltan a review, az értékelő szoftverünkbe. De ami mondjuk jogilag fontos, vagy közvetlen ügyfélkapcsolat vonatkozásában, például egy rendelés megerősítő e-mail, LDM kommunikáció, nagy kampányoknak a szöveges elemei, termékoldalak, azokra soha nem LLM-et használunk, mert fontos az ügyfélközpontúság és a compliance. Nálunk talán ez a 2 elem az, ami a legmeghatározóbb. Mondok megint egy ellenpéldát, még a review-kon kívül van egy össze-Európát kiszolgáló webshopunk,
ami azokat a piacokat fedi le, ahol dedikált nyelvesített webshopunk nincs. Dedikált nyelvesített webshopunk van 12, a 13. az lefedi Görögországot, Svédországot, Baltikumot, Balkánt, stb. Nem érné meg azokra dedikált nyelvesített webshopot csinálni, azt is AI fogja fordítani, mert nem lenne skálázható, meg megtérülő mondjuk gépi fordítást használni rá még. Hogyha kinövő magát mondjuk egy-egy ilyen nyelvi változónak, illetve shopnak az árbevétele, akkor az is átmenne gépi fordításba. Úgyhogy kis nyelveknél LLM használat inkább, illetve kispiacoknál, nagyoknál pedig az előbb említett kategóriákba Edimart és gépi fordítás. Na, köszi szépen, Dani, ez is nagyon részletesen, nagyon érdekesen elmondtad, nagyon szépen köszönöm. De akkor így megint csak tehát itt most erről a folyamatról így beszéltünk, de egy kicsit csak így magáról akkor így a gépi fordításnak a működéséről, vagy hát erről a technológiáról én Mikihez visszafordulnék egy picit, mert ugye amikor azt mondjuk, hogy ilyen gépi fordítás, vagy AI fordítás, akkor nagyon sokan arra gondolnak, vagy vállalati környezetben ez is ugye előfordul, hogy az AI fordítás az azt jelenti, hogy föltöltik az adott dokumentumot egy böngészős verziójába a DeepL-nek, vagy a ChatGPT-be, hogyha értik az adott nyelvet, amire fordítanak, akkor még esetleg átnézik, de hogy igaziból ennyi a folyamat. És én azt kérdezném tőled, Miki, hogy egy fordítás szolgáltató, tehát egy nyelvi szolgáltató, az ugyanezeket az eszközöket, szoftvereket használja-e, ami elérhető publikusan, vagy bármiben különbözik, amit a szolgáltatók használnak, és hogyha igen, akkor miben? Egy nagyon jó kérdés, azt gondolom. Igenis, meg nem is. Tehát nyilván, hogyha említjük a DeepL-t például, ha már ezt megemlítettük, akkor az ő motoruk, ami publikusan elérhető és minimális előfizetéssel használható, az egy nagyon szép kis általános motor, ami általános célokra lehet, hogy tök jó, de amit ez nem fog tudni, nem fog beülni feltétlenül rögtön a munkafolyamataitok. Tehát ez az egyik nagy különbség, hogy valahogy azt a gépi fordítást be kell ültetni a folyamatba. A DeepL beültethető, szuper, azért is használják sokan. De van olyan, ami tehát mondjuk egy ChatGPT úgy önmagába, az nem egy olyan dolog, amit te beültetsz csak úgy a folyamatba. Annak van a háttérben egy cég, OpenAI, és az OpenAI-nak van egy API-ja, és akkor most már nagyon technikai vagyok, úgyhogy abba is hagyom. A lényeg az, hogy a háttérben mi ezzel az API-val beszélgetünk. Tehát a Marci által említett eszközök, azok ezzel beszélgetnek, és nem a ChatGPT-vel beszélgetnek. A ChatGPT az egy felület előtte, ami arra van kitalálva, hogy szépeket mondjon nekünk, és meggyőzön minket arról, hogy ő milyen okos. Illetve megnyugtasson meg. Tehát ott van egy olyan instrukciós tréning a pluszba a nagy nyelvi modell fölött, ami nem feltétlenül segíti a fordítást. Tehát folyamatban integrálás. A másik nagyon fontos dolog, hogy ahogy az iparág használja, ahogy még az Edimart vesz egy eszközt és testre szabja, azáltal ez az eszköz már nem az az egyszerű eszköz lesz, hanem meg fogja tanulni valamilyen módon azt, hogy az ügyfél hogyan beszél, milyen szavakat használ, amiket Dani is elmondott az előbb. Tehát, hogy azokat a fordulatokat, azokat hogy mondta Dani, brandfield, azt adja át, ugye? Tehát, hogy legyen meg az a kimenetben az az érzés, hogy ezt az a cég írta. Ezt egész durva módon lehet alkalmazni. Múltkor tettem egy kísérletet arra, hogy ez egy picit off-topic, de hadd mondjam el gyorsan, játékfájlokat, játékoknak a dialógus fájait, ahol beszélget mondjuk egy bádokba öltöztetett lovag és egy kis goblin, kis törpe az erdőben, és ugye az egyik az mondjuk ilyen nagyon szép, veretes shakespeare-i angolt beszél, a másik pedig azt se tudja, mi az a nyelvtan, és ezt a dialógust fordítsuk le
ugye ezt soha az életben nem lehetett gépi fordítással lefordítani, mert a gépi fordítás nem tud különböző tonalitást, ilyen szinten meg pláne nem. És tettünk egy kísérletet a frézen belül, hogy maga a fréz mai technológia úgy, ahogy van, képes erre, és képes volt. Gyönyörűen csinált olyan spanyol fordítást, ahol abszolút nyilvánvaló volt, hogy az egyik az a beretes spanyol, a másik pedig az a nyelvtantól elrugaszkodott teljesen össze-vissza spanyol, amit még én a minimális, vagy inkább semmi spanyol tudásomban is kiszúrtam, hogy úristen, mi lehet ez? Tehát, hogy abszolút jól megcsinálta ezt. Tehát, ez a testre szabhatóság, ennek a határa talán csak a csillagos ég, nem tudom, és amiről Marci beszél, azok a egyedi fejlesztések, azok az egyedi dolgok, amiket egy szakember rá tud ültetni ezekre a technológiákra, az pont ezt éri el, hogy egy LLM már csak ha önmagát vesszük, akkor is tudja beszélni a cég nyelvét, és hogyha erre ráültetünk még egy humán lektort, egy fordítót, aki ezt át tudja nézni, az abszolút ki tudja ezt gömbölyíteni úgy, hogy tökéletes legyen a fordítás, vagy közel tökéletes legyen. Amit még meg akartam említeni, hogy ugye az egyik nagyon fontos az adatvédelem is itt. Ugye azok, amiket fordítunk az iparágon belül, azok általában még titkos tartalmak, azok még nem publikáltak, azok még arról a termékről beszélnek, amit az adott cég a következő hónapban vagy következő hetekben akar megjeleníteni, piacra dobni. Tehát az, hogyha a konkurencia kezébe kerül, az ad nekik egy előnyt, amit nem nagyon szeretnénk. Tehát itt az adatvédelem nagyon fontos, hogy az ipari kémkedést azt meg lehessen akadályozni. A másik dolog, hogy nyilván ezek az eszközök, ezek tesztelésen esnek át. És az, hogy egy AI alapú eszköz, vagy akár csak egy gépi tanulás alapú eszközt használjunk, azt nem lehet csak úgy, hogy fogunk, nekiállunk és használom, és annál többet teszteljük ám azért ezeket, mint amikor valaki leül, és megnézem, hogy na milyen fordítást ad vissza nekem a ChatGPT, és akkor bedobok 3-4 stringet, és megnézem, és elámulok, fú, de tökéletes a fordítás. Ennél sokkal robusztusabb, sokkal összetettebb tesztelésnek vetjük alá ezeket az eszközöket. Ezeknek vannak szakemberei, akik ezt csinálják, és nagyon tudják, hogy lehet, már bocsánat a szója, de megszivatni az LLM-et, és olyan fordítandó szöveget adni neki, amit nem tud jól lefordítani, és végtelenségig tesztelik. Olyanokra például, hogy visszaad-e káromkodást. Nagyon sok esetben ez egy nagyon fontos szempont, hogy főleg az egészséggel foglalkozó cégek esetében elég sok olyan szó van, megdöbbentően sok olyan szó van, ami más nyelveken át tud csúszni egy olyan megfogalmazássá, ami már káromkodásnak számít. És nem akarok nagyon példát mondani, mert pont káromkodásról van szó, de aztán mindenki el tudja képzelni, hogy mondjuk a csirkemell hogyan tud fordulni bizonyos nyelvekre. Köszi szépen, Miki. Ez pont egy olyan jó példa, amiről pont nem lehet beszélni, de szerintem mindenki átérzi, hogy mire gondolsz. Ezt majd hívást mondjátok el, mert én nem tudom, nem ismerem a példát. Van egy pár ilyen, shiitake gomba. Ez is egy nagyon jó. Menjünk tovább szerint. Hát igen, hát hogyha már ez a példa följött, akkor ugye, ahogy a Miki is mondta, ezeket speciális körülmények között tesztelik ugye a profik, de itt már többször utaltunk erre a specialitásra, a professzionális felhasználásra. És Marci, akkor én ezt átdobnám te hozzád, hogy ezt egy picit részleteznéd, hogy az Edimart az milyen szoftvert használ a gépi fordításaihoz, nálunk hogyan zajlik egy folyamat, mi történik egy szöveggel, ami átmegy ezen a folyamaton. A kulcs gondolat az azt hiszem, hogy elhangzott Dani szájából, hogy amikor ők az LLM használatról beszélnek, és Miki megerősítette, akkor ez egy nagyon más LLM használat, mint amikor egy nyelvi szolgáltató mondja azt, hogy LLM-et használ,
és szó volt itt arról is, amit Dani historynak nevezett, tehát azt, hogy gyakorlatilag mi minden projekt során egy ügyfél, illetve projektspecifikus adatbázist építünk, amit eddig is megtettünk, tehát nem kell ehhez AI, hanem arról van szó, hogy mindig, amikor valamilyen formában lefordítunk egy szöveget, akkor azt szépen eltároljuk mondatpáronként egy úgynevezett fordító memóriába, amit hamarosan láthattok is a képernyőn. Látom is. Ez úgy működik, hogy amikor egy új szöveget fordítunk, akkor a mi eszközünk az automatikusan felismeri, hogy korábban már vagy egy azonos mondattal, vagy egy részben megegyező mondattal már mi foglalkoztunk, és ezt tárolja a fordító memória, aztán ezeket a találatokat meg tudjuk jeleníteni, fel tudjuk használni a fordítás során, akár emberi fordításról van szó, akár gépi fordításról van szó. Ez tehát fontos, egyébként nem csak ebből a szempontból, hanem azért is, mert mi ezek alapján tudjuk kiszűrni azt, hogy valóban mennyi az új fordítandó szöveg, és ez alapján árazzuk a projekteket, tehát aki fordító memóriával nem dolgozik, az mindig magasabb árat fog csak tudni adni. Úgyhogy az egyik fontos dolog, ahogy mi LLM-et használunk, ez kézenfekvő, és ezt egyébként sok AI alapú fordítómotor tudja, hozzáteszem nem mindegyik, DeepL például nem tudja. Az, hogy ezeket érzékeli, automatikusan megtalálja és beilleszti a fordító promptba, hogy ezt a szakkifejezést használjuk, és ugye mindig csak azt, ami releváns, tehát nem terheljük túl sok szöveggel. Egy másik hasonló elven működő erőforrásunk az az úgynevezett terminológiai adatbázis. Ez az, ami a brand field, illetve a pontos szakkifejezések használatát tudja támogatni. Itt megint csak automatikusan találja meg a szövegben az adott terminusokat, amiket az ügyféllel jóvá hagyatunk projektről projektre, ezeket ellenőrizzük. Ha valami új szakkifejezés bukkan fel, akkor azt megbeszéljük, hogy hogyan kell a továbbiakban fordítani. Ez egyébként a nyelvek közötti konzisztenciát is. Miki kérdezte, a biotech esetében sok nyelvre dolgozunk, kisebb és nagyobb nyelvekre is, tehát hogy nagyon sok nyelv van a képben, és nagyon sokat tud segíteni az egységességen az, hogyha van egy terminológiai adatbázisunk. Lehetőség van arra is, hogy megtiltsunk bizonyos szakkifejezéseket, tehát hogy azok nem szerepelhetnek a célnyelvi fordításban. Ez tehát a TB, és a mi megoldásunk, a mi szoftverünk, ezt PromptLock névre kereszteltük, az 5 elemből áll, amiből 2 most elmondtam, a fordító memóriát látjuk a képernyő közepén. A szöveg, amit le akarunk fordítani, ez a 2x2 edzés közben, ha jól sejtem, ez az adagolásra vonatkozik valamilyen kiegészítőnek. A fordító memóriában ott van egy korábbi, már jóváhagyott fordítás, edzés előtt, után vagy akár közben is fogyaszthatod. Az edzés és a közben miatt ezt egy részleges találatként érzékeli, és látjuk, hogy valóban ez a találat, ez releváns a fordításhoz. Egyébként benne van pont az a 2 szó, amit mi használni szeretnénk. Ha ez nem lenne, akkor is ott van a terminológiai adatbázis, amit látunk, hogy segít, mert az edzés föl van véve, mint workout. Van egy tiltott terminusunk is, hogy ne fordítsuk tréningnek, és az is látszik, hogy az általános gépi fordítás, például amit te egy Google, vagy egy DeepL, vagy akár egy alap ChatGPT, és ráadásul az alap ChatGPT az 2-szer nem is adná ugyanazt, az akár így fordíthatja, nem biztos, de előfordulhat, ez az egyik probléma, nem konzisztens, úgyhogy ehelyett látszik alul az, ahogy ez nálunk az erőforrásainknak és az azokból érkező adatoknak megfelelően lefordul a mi szoftverünkkel. Ezt a 2 elemet kiegészíti az a nagyon fontos tény, ami a mai napig szerintem egy nagy hiányossága a legnagyobb gépi fordítási szolgáltatásoknak, azoknak a kész dobozos termékeknek, amikkel én magam nem voltam elégedett, az az, hogy le vagyunk korlátozva egy-egy
szövegszegmens, egy-egy mondat, vagy egy-egy ilyen rövidke szövegrésznek a szintjére a gépi fordításba. Ennek megvannak a történeti okai, a történeti okok pont arra a tényre vezethetők vissza, hogy az úgynevezett fordítás támogató eszközökben a fordító is, és a gépi automatizmusok is úgy tudnak jól működni, hogyha azért a szöveg az mondatpárokra, vagy mondatokra van legalább osztva. Ennek most nem menjünk bele a mélységeibe, ez egy hagyaték végül is még a gépi fordítás előtti technológiából. De ez bekorlátoz minket, mert nyilván különösen egy ilyen rövid szövegrész, mint amit itt látunk példaként, azért kontextustól függően nagyon sokféleképpen lehet fordítani, és félreviheti a gépet. Egyfelől, másfelől meg nem biztos, hogy konzisztens lesz a fordítás, ha én nem látom azt, hogy ezt 10 mondattal ezelőtt valahogy lefordítottam, és hogy most hogy fordítom. Úgyhogy, hogy rövidre zárjam ezt a témát, a mi megoldásunkban egyszerre teljesül az, hogy tudunk fordítást támogató eszközben szegmentált szöveggel dolgozni, de nem veszítjük el a kontextust se. Ez triviálisnak hangzik, de aki ebbe a technológiában benne van, az tudja, hogy ez azért nem egy egyszerű feladat. És látszik is a kontextusban, a példában, hogy valóban fontos információ, hogy itt az adagolásról van szó, ez van kiemelve egy korábbi szegmensben, ott van az edzés előtti kifejezés, ez megint csak hasznos lehet, hogy konzisztensen használjuk, és a következő szegmensben is van némi extra információ, ami releváns lehet. Továbbá bármilyen egyedi instrukciót be tudunk táplálni, mert a prompt fölött, a fordítási prompt fölött teljes kontrollja van a felhasználónak. Ezt nem szokták sajnos a publikusan elérhető termékek, szolgáltatások esetében a felhasználóra bízni, hogy ő írja meg a promptot. Talán jól is van ez így, mert nem mindenki fog tudni összerakni egy olyan promptot, ami professzionális működést biztosít, de mi igen, úgyhogy ezt szerettük volna kézbe venni, és ez ad lehetőséget arra, hogy bármilyen egyedi szempontot, ami itt a példában egy formázás, de lehet ez egy jogi megfelelőségi instrukció is, amit Dani említett, hogy így vagy úgy nem fogalmazhatunk valamiről, ráadásul ezeket tudjuk ellenőrizni is. Tehát ugye ezek az új GPT modellek, ha most a ChatGPT 5-re gondolunk, akkor ezek már nem egy lépésben adják meg a választ. Mondok egy gyors példát, hogyha megkérdezem a ChatGPT-t, hogy mi történik, hogyha egy jégkockát beledobok a kávéba, akkor ő nem csak úgy ránéz a kérdésre és kiböki a választ, hanem ő lépésekben gondolkozik. Az első gondolata az, hogy a kávé az forró és cseppfolyós. A második az, hogy a jégkocka hideg és szilárd, akkor mondjuk a harmadik az, hogy a hő az a meleg felől a hideg felé áramlik, a negyedik az, hogy ennek hatására elveszti a jégkocka a szilárd halmazállapotot, és így tovább, és annak a vége lesz az, hogy azt mondja, hogy beleolvad a kávéba és lehűti. De ugyanígy gondolkozik a fordítás közben is, és mi azt tudjuk vezérelni, hogy milyen szempontok szerint tegye meg ezeket a gondolkodási, érvelési lépéseket. Ezt is beépítjük a promptba. És végül az utolsó, ami fontos, hogy bármilyen nyelvű és bármilyen formátumú referenciát gyakorlatilag föl tudunk használni a fordítás közben. Teszem azt, egy jogszabályt úgy, ahogy van, teljes terjedelmében betöltünk, és nem kell az, hogy szövegegyezés legyen, nem kell az, hogy ugyanazok a szavak szerepeljenek egy adott részében ennek a jogszabálynak. Ő észre fogja venni az értelme alapján az adott mondatrésznek, hogy ez releváns, és be fogja illeszteni ezt is a fordítási promptba, ami azt jelenti, hogy figyelembe fogja venni a fordításnál. Úgyhogy nekem ez az 5 elem, amit én hiányolok a mai napig, és nem láttam még úgy összerakva egybe, ahogy nekünk ez szükséges. Tulajdonképpen ez adja a lelkét a mi megoldásunknak. Köszi szépen, Marci. És hát Dani, most itt ezt részleteiben megtudtuk akkor, hogy hogyan zajlik a folyamat, szép és jó.
Viszont ugye nálatok van az, akik valóban használjátok ezeket a tartalmakat, amik kijönnek ugye ennek a folyamatnak a végén. Ezt ugye érdekli az embert alapból, hogy akkor most ez így mennyire jó, mennyire használható. És most azt szeretném kérdezni tőled, hogy milyen módon lehet ellenőrizni, hogy sikerült ezeket az üzeneteket megfelelően átültetni. És ebben az ellenőrzésben, ebben így mekkora részben hagyatkoztok belsős megoldásokra, belső ellenőrzésre, vagy akár külsős, tehát ilyen partneri ellenőrzésre? Az volt a célunk, hogy minél kevesebbet kelljen fordításokkal foglalkozni a korábbiakhoz képest. Nagyon sok időt, pénzt, erőforrást elvitt ez, és akkor onnan kezdem, hogy mi az, amit még most is húsvér emberekkel csináltatunk. Ez nagyon kevés dolog, szerintem 1% alatti, általában a nagy kampányok és a fő üzeneteknek a headline-jai, subheadline-jai, tehát a fő szlogen, motto, vagy egy rövid általános bemutató mondat, vagy marketing mondat, az, amit mi mondjuk leütünk magyar nyelven, és utána helyiekkel, humán erőforrással lefordítatjuk a releváns piacokra. Gyakorlatilag semmi mással nem szeretünk és nem akarunk foglalkozni. A minőségbiztosítás, vagy például ami óriás plakát kampányra kerül, most is fut egyébként, nézzétek meg, kijött az új szerves vitaminunk, magnézium bizglicinát, és vásároljátok meg. Tehát annak az idegen nyelvű verzióit is emberek fordították, de a sarokpontok leütése után, illetve azon túl gépi fordítást használunk. Az elején szorosabb minőségellenőrzés volt ennek kapcsán a részünkről, ezzel kapcsolatban teljesen transzparens tudok lenni, mert bennünk is volt kétség még afelől, hogy akkor ez tényleg jobb lesz-e sokkal, mint az LLM, és tényleg ugyanannyira vagy jobban fog konvertálni a termék oldalunk, mint a humán fordítással, vagy az LLM-mel. És itt végzünk még mindig egyébként, egyre ritkábban szúrópróbaszerű ellenőrzéseket helyi nyelvet beszélő, és a bizalmunkat élvező emberekkel, akik azt mondják, hogy oké, ez jó, ez stimmel, nem mondtunk hülyeséget, ők általában a country managereink, vagy a page managereink, de tényleg azt tudom mondani, hogy 5% alatti, sőt 3% alatti az, amit házon belül csinálunk, minden mást gépi fordításra adunk ki. Nekünk ezzel nem kell foglalkozni, és olcsóbbá is vált, ez második kulcs szempont volt. És amiről beszéltünk korábban, de ugye minőségbiztosítás kapcsán még egyszer kiemelem azt, hogy gépi tanulást folyamatosan tápláljuk, és építjük ezt az adatbázist, a rendszert, ökoszisztémát, ami által az évek során is ugyanazt a márkaüzenetet és érzést tudjuk kommunikálni. És mondod is, ugye használod ezt a minőségbiztosítás szót, így ugye természetesen értelmezhető itt a fordítási folyamatoknál is ez a fogalom. És én a Marcitól most egy pillanatra visszatérnék oda, Marci, hozzád, hogy a gépi fordításoknál, azoknál hogyan valósul meg a minőségbiztosítás? Azt hogy lehet biztosra venni, hogy a jogi megfelelőség meglegyen a következetes szóhasználat, illetve hogy pontosan fordítson a gép, ne pedig pontatlanul. Én egyfelől azt erősíteném meg még egyszer, ami már elhangzott, hogy a lokalizáció, illetve hívjuk fordításnak, ha egy fordítási folyamatról van szó, bár sok mindennel ki tud ez még egészülni, abban csak egy láncszem az, amit egy-egy emberi szereplő hozzátesz. És hogyha ebből ezt az egy láncszemet kicseréljük gépre, attól még egyfelől lesznek ott egyéb emberi ellenőrök a folyamatban, másfelől pedig ugye maga a technológia is úgy van összerakva, by design, ahogy szokták mondani, hogy az a lehető legjobb minőséget adja már magától is, és ráadásul ellenőrizhető legyen a megfelelő szempontok szerint. Ezt mutatom most a képernyőn egy példában. Ez a mi minőségbiztosítási AI alapú minőségellenőrzési modulunk, szintén integrálva van a fordítást támogató eszközünkbe.
példák vannak itt, nem biztos, hogy pontosan ilyen hibákkal találkoznak, sőt, inkább egy kicsit emberiek ezek a hibák, de amit mutatni szeretnénk, az az, hogy klasszikus algoritmusokkal ezeket régen nehéz volt kiszűrni. Tehát ezért volt ugye fontos az, hogy az egyik emberi szempár után egy másik emberi szempár, azt még megnézi a projektmenedzser, és akkor még esetleg az egészet nyomdai formában öntve is nézzük meg. Szóval ez most részben, vagy legalábbis egy ilyen első szűrőként, hogyha jól tudjuk definiálni, hogy milyen hibákat keresünk, akkor kiváltható, és azt látjuk, hogyha természetellenes a stílus, vagy valami nyelvtani nehézség van, esetleg téves a fordítás, mert véletlen pont az ellentéte kerül be. Ugye figyelmetlenségből azért azt tudjuk, hogy történhetnek ilyenek, de éppen azért van ez a folyamat úgy felépítve, ahogy föl van építve, hogy ezeket még időben elkapjuk. És akkor ezen a ponton, hogyha egyeztetünk az emberi nyelvésszel, vajon ezek a kiszűrt hibák, ezek helytállóak-e, valódiak-e, és ha kiderül, hogy igen, akkor ezt még a megfelelő ponton tudjuk javítani, vissza tudjuk nézni, hogy mi okozta a hibát, ember vagy gép, és eddig is tudtuk volna ellenőrizni, hogy a 60 nap az 60 legyen az angolban, tehát ez az, amit meg tudtunk AI nélkül is csinálni, de most egy csomó ilyen finom nyelvi szempont, és itt is be lehet építeni ezeket a jogszabályi megfeleléseket, vagy azoknak a szempontjait, ez most lehetségessé vált. Úgyhogy ez az egyik dolog. A másik az, hogy a házon belül ugye vannak projektmenedzsereink, akik ennek a folyamatnak a végén ugye még a szaktudásukkal, illetve számos esetben a saját idegen nyelvi tudásukkal is hozzá tudnak járulni a minőségellenőrzési folyamatokhoz, és gyakorlatilag ebből áll össze a mi minőségellenőrzési folyamatunk, azzal kiegészítve, hogy az egésznek a végén természetesen legfontosabb az, hogy visszajelzést kapjunk az ügyféltől, ami alapján megint csak tudunk finomítani akár a prompton, akár a folyamaton, vagy amiről úgy érezzük, hogy még szükséges. Úgyhogy ez egy iteratív, ciklikus folyamat, ez nem egy lépésben történik, de számtalan ponton be vannak építve kontrollok ebbe az egészbe. Köszi, és Miki, ugye ez itt most, amit a Marci mondott, illetve mutatott is az előbb, ugye ez mind a promptlokra vonatkozott, oda is volt írva, hogy ezek a promptlokban vannak jelen, de ez ugye a promptlok, ez az Edimártnak a saját fejlesztése. És én azt szeretném kérdezni tőled, hogy ilyen vagy ehhez hasonló funkciók, azok a dobozos gépi fordítási megoldásokban is megtalálhatók-e, vagy olyan megoldásokban, amit más nyelvi szolgáltatók, vagy akár vállalatok használnak? Olyan szinten valószínűleg nem, mint amilyen rugalmas az Edimár tud lenni. Tehát az a szolgáltatási szint az, hogy az Edimárt eleve olyan megoldásokat tud szállítani, ahol abszolút figyelembe veszi az ügyfél minden igényét, és erre testre szabva ad egy megoldást. Olyan szinten nem biztos, hogy egy dobozos termék mindent fog tudni. Egy dobozos terméknek alapvetően azt gondolom, hogy két nagy célja van, főleg ebben az iparágban, és ez évtizedekre visszamenően így van, amióta a fordítás menedzsment rendszerek léteznek. Az egyik az, hogy a ügyfeleknek azon igényeit, amik ismétlődőek és mindenhol azonosak, azokat kielégítsék. Ez az egyik. A másik, hogy lehetőséget adjon arra, hogy ebbe az eszközbe kívülről olyan megoldásokat bele tudjanak csatlakoztatni, plugin révén vagy valamilyen integráció formájában, ami által mondjuk a fordítóirodák be tudnak illeszteni egy promptlokot.
és azt mondja, hogy legyen a folyamatban egy olyan pont, akármilyen eszközt is használunk, legyen a folyamatban egy olyan pont, ahol ki tudjuk exportálni a szöveget onnan, a fordításmenedzsment rendszerből, átfuttassuk egy promptlokon, vagy egy bármilyen olyan eszközön, ami valamilyen hozzáadott értéket, de a saját hozzáadott értéket biztosítja, és utána ez importálódjon vissza, mert egyébként maga a folyamat az folytatódik az eszközön belül, és az fogja biztosítani a felületet, ahol a fordító át tudja nézni a szöveget, ahol látja a fordító azokat a metaadatokat, amik segítik a munkáját. Honnan jött a szöveg, egy képet mondjuk a termékről, vagy a terminológiai, megfelelő terminológiát, amit már említettünk, vagy korábbi fordítás. Ezeket mind meg tudja jelenteni, ezek a felületek arra vannak. És tehát, hogy ez a két fő cél van. És amit még el szeretnék mondani, hogy egy dobozos termék az nyilvánvalóan lassabban tud reagálni, mint egy Edimárt, aki kapcsolatban van egy biotech-kusával, és megbeszélitek egymás között, hogy ez az igény, oké, mi ezt így tudjuk szállítani, és már is ott egy-két okos ember, aki összerakja azt a megoldást. Ez a dobozos terméknél is így van, csak ez nem eskálázható folyamat. Jellemzően pont én vagyok az, aki az ilyen igényekkel szembesül, és olyankor oké, akkor megyünk az ügyfélhez, megbeszéljük, hogy mit szeretnének, és megpróbálom azt a rendszeren belül megcsinálni, és nem egy olyan helyzet volt már, ahol én csináltam valamilyen olyan megoldást, aminek részben vagy csak részben volt köze a rendszerhez, magához a phrase-hez, de amikor felismertük azt, hogy oké, ez így működik, ez így tud értéket teremteni, meg tudjuk futtatni több ügyféllel is, hogy ez számukra mit jelent, és értékes dolog-e. És azt tapasztalták a termékmenedzserek, hogy igen, ez egy értékes dolog, abban a pillanatban, abból, amit én építettem, mondjuk úgy, hogy mint hát angol szóval proof of concept, ugye ez egy vázlat arra, hogy hogyan tudna egy valamilyen megoldás működni. Abban a pillanatban a termékmenedzserek ezt fölkapták, és termékszintre emelték, és mondom, ez már nem először fordul elő, most is van ilyen projektem, ahol olyanon dolgozok, ami még itt most tőletek sem hallottam, de én azt gondolom, hogy jövőre ebből termék lesz, tehát hogyha én ezt most megcsinálom a következő 1-2 hónapban, akkor az egy ilyen proof of concept szerűen megjelenik majd, és a termékmenedzserek remélhetőleg értéket látnak benne. Összefoglalva, szerintem a két dolog ki kell, hogy egészítse egymást. Tehát itt nem egy szembenállásról van szó, itt arról van szó, hogy a fordítás támogató, fordítás menedzsment platformoknak a célja az, hogy egy olyan platformot tudjon adni fordítóirodák számára, akik ott a saját hozzáadott értéküket bele tudják csatlakoztatni, és ezáltal olyan testre szabott megoldásokat tudnak szállítani az ügyfeleiknek, amivel ők ki tudnak tűnni az átlagból. Köszi szépen, Miki. Most azért már így közeledünk ahhoz, hogy így időben is, ugye, hogy majd így lezárjuk a webinárunkat, de még egy pár kérdésem az lenne hozzátok, remélem nem bánjátok. Marcihoz most elsősorban, nyilván ugye témánál maradva így a gépi fordításoknál, így arról mit tudnál elmondani nekünk, hogy ezeknek a minőségét mi hogy tudjuk kifejezni, vagy mikor lehet mondani, hogy jól sikerült egy gépi fordítás, bárhogyan lehet ezt viszonyítani a klasszikus, csupán humán szakfordítóval, hogy így mondjam, történő fordításokhoz. A sikerünknek a legfontosabb fokmérője az ügyfél sikere, amit majd a Daniel fog mondani, hogy azt ők hogy mérik a saját sikerüket, de nekünk ezt kell tudni, és persze ezt körül is kell járni, hogy egy projekt az mitől lesz számukra sikeres, mik azok a kritikus, elfogadhatatlan kimenetek, amiket el kell kerülni, és ennek megfelelően fogunk egy megfelelő munkafolyamatot választani, ami a
kizárólag gépi fordítástól kizárólag emberi fordításig egy bármilyen skálán, vagy bárhol elhelyezkedhet. Persze vannak nekünk is kvantifikálható mérőszámaink, egyfelől a saját adatbázisunkban is, azért minden projekthez, minden nyelvészt is szoktunk értékelni, a saját magunknak is azért ezeket a dolgokat adminisztráljuk. A gépi fordítás minőségére is léteznek mérőszámok, amelyek szerintem egy kicsit félrevezetőek. Most mivel már időszűkébe vagyunk, nem szeretném részletezni, ezek már az AI előtti korban sem működtek igazán jól. Bizonyos esetekben mutattak valamit, tapasztalatunk szerint bizonyos esetekben nem, és most már amióta van LLM, azóta meg én kimondottan nem látom a hasznukat, és ehelyett sokkal inkább előtérbe lépett az, hogy megfelelő struktúrát, visszajelzést kapjunk magától az ügyféltől, amit mi lefordítunk magunknak olyan nyelvre, hogy azt a technológusaink, nyelvi mérnökeink be tudják építeni magába a technológiába. De hát ami még egy fontos mérőszám, és nyilván ezt meg könnyű kiszámolni vagy számszerűsíteni, az meg az, hogy mekkora költségmegtakarítást lehet elérni, hogyha 100 egységnek vesszük a klasszikus, kizárólag emberi munkát tartalmazó szolgáltatásainkat, akkor most elmondhatjuk azt, hogy amiben már az egyik nyelvészt a gépi fordítás váltja, de még mindig tartalmazza az összes többi láncszemet, beleértve az emberi utószerkesztőt is. Ezt már nagyjából ennek a felén tudjuk kínálni, árazást tekintve, és akkor nyilván attól függően, hogy a projekt mit enged meg, elképzelhető még ennél magasabb arányú költségcsökkentés is, hogyha okosan élünk a technológia biztosította eszközökkel. És ezt mondtad is ugye, hogy a siker az attól is függ, hogy ugye mit tart sikeresnek az ügyfél, és én a Dani gondolatait kérem szépen ezzel kapcsolatban, hogy a ti tapasztalatotokban mennyire mondható ez a folyamat amúgy sikeresnek, milyen KPI-ok esetleg azok, amik ezt mérik, lehet-e bárhogyan számszerűsíteni, vagy összehasonlítani a korábbi munkafolyamatokkal? Ezt meg tudom erősíteni, igen, amit Marci mondott az előbb. Ugye mondtam, hogy 12 plusz egy webshopunk van, ami egy nyelvről fordul mondjuk a termék oldalainknak a legnagyobb része az összes többire. 4 évvel ezelőtt, tehát 21-ben felennyi webshop, azt hiszem akkor volt 5 webshopunk, és most kevesebbet költünk fordításra, dupla annyi webshoppal, kiszélesedett termékportfólióval, mint akkor. Ez ugye annak a mi szorzónk nőtt a lefordítandó anyagok számában, meg karakter számában, az Marciéké meg szerencsére csökkent, úgyhogy költségoldalról mindenképp előnyös. A folyamatbeli KPI-okból még azt emelném ki, amiről korábban már beszéltünk, átfutási idők, azok nagyon lecsökkentek, tehát egy-két nap alatt megvan az összes piacra mondjuk egy új termékoldalnak a fordítása, így a piacra kerülés, a go-to-market ideje az lecsökkent, és elég dinamikusan változó az iparágunk, és ez elég fontos szempont, gyorsan ki tudunk kerülni minden piacra, hogyha jön egy új termék, vagy egy új marketing kampány akár. KPI-ok kapcsán, amivel meg a konkrét fordítás minőségét mérjük, itt ezt ketté mondtam hard meg soft KPI-okra. A soft KPI-ról beszéltem az előbb, szúrópróbaszerű ellenőrzések helyiek által jó-e, amit kiteszünk, oké-e szerinted? Hát ez vagy mond valamit, vagy nem. Azt szokták mondani, hogy ez így oké, rendben van, köszi. Hard KPI-ok nyilván a legfontosabbak. Itt, amit konkrétan mértünk, és ami alátámasztotta a tavalyi döntésünket, hogy egyre nagyobb arányban csak gépi fordítást használunk, humán ellenőrzés nélkül. Az egyik ilyen a termékoldal konverzió volt, ami ugye azt jelenti, hogy beérkezik 100 vevő egy termékoldalra, a 100 vevőből hány vevő vásárol százalékos arányban. És itt 2 dolgot teszteltünk le. Az egyik az volt, hogy
AB tesztben megnéztük, hogy ha humán fordítással készül a termékoldal idegen nyelven versus a gépivel, akkor romlik-e a konverziós arány, kevesebben vásárolnak el ugyanazon termékoldalon, azért, mert gépi fordítást használtunk. A válasz az volt, hogy nem. Tehát nem riasztjuk el a vevőket, nem lesz rosszabb minőségű a termékoldal a gépi fordítás miatt. A másik viszont, amit szintén meg akartunk tudni, a potenciálisan még nagyobb költségcsökkentés érdekében, hogyha dobozos elemet használunk és ChatGPT, bármi extra prompt nélkül, az rosszabbul teljesít, mint a gépi fordítás. Mert hogyha mondjuk azt találtuk volna, hogy a ChatGPT-s fordítással ugyanolyan arányban vásárolnak, mint mondjuk az Edimárnak kifizetett gépi fordítását, akkor minek fizetünk az Edimártal. Hát szerencsére vagy sajnos itt az jött ki, hogy rosszabbul teljesít a ChatGPT. Tehát pont az olyan marketinges túlzások csorbították a szavahihetőségünket, a márkaértékünket valószínűleg az ügyfelek fejében, ami miatt rosszabbul teljesítette egy klasszik dobozos gépi fordítás. Ez volt az egyik ilyen mérhető és pontos teszt, amit végeztünk. A másik az pedig a PPC kampányainkban, Google-ön, meg Meta felületén, ott is klasszikus AB tesztet futtattunk. Rövid, egymondatos, szlogenes vagy headline-os kampányokra, ahol az A verziójában a tesznek a kreatívon, illetve a szöveges mezőben, vagy a szöveges mezőben az Edimártos gépi fordítós volt, a B verzióban pedig az a klasszikus dobozos LM által fordított. Itt ugye arra voltunk kíváncsiak, hogy kevesebben kattintanak-e a dobozos LLM-es hirdetésre, rosszabb-e az átkattintási irány, és itt is azt láttuk, hogy rosszabb. Tehát az a fajta történet, amit felépítettünk, és az a fajta következetes használata a gépi fordításnak, az tükröződik egyrészt a kampányköltésekbe, mennyien kattintanak át első lépésbe a termékoldalra, és utána abban is, hogy ha ott van már az ügyfél, akkor milyen arányban vásárol meg terméket. Ezeket folyamatosan, hát most már nem egyébként, de hogy meg szoktuk nézni kíváncsiságból néha, ahogy tanul egyébként, tanulnak az LLM-ek is, de jelentős különbség van a kettő között az Edimártos gépi fordítás javára. Köszi szépen, Dani. És hát így most mindjárt zárnánk is szerintem majd hamarosan ezt a sessionünket, de még egy utolsó dolgot kérdeznék én mindannyiótoktól. Ez pedig az, hogy amiről itt beszélgettünk, illetve beszéltetek, ezt hogyan foglalnátok össze egy ilyen kulcsüzenetbe? Hogyha valaki ugye mondjuk erősen gondolkozik azon, egy vállalat, hogy bevonják az AI-t a nyelvi folyamataiba, fordításaikba, akkor ti, akik tapasztaltak vagytok ezen a területen, ti milyen take-home message-et, milyen gondolatot osztanátok meg velük itt, amiről beszéltünk is ugye bővebben. És először Mikit kérném meg erre. Én először egy szóba azt mondom, együttműködés, és ezt nagyon gyorsan kifejteném. Együttműködés a gép és az emberek között. Nem gondolom, hogy a technológia ma vagy a közeljövőben olyan szinten állna, hogy a gép egymagában mindent is tud. Nagyon fontos, hogy az egyensúlyt megtaláljuk. Együttműködés az iparág szereplői között, mind a vevők, mind a szolgáltatás szállítók, mind a technológia szállítók között, abból a célból, hogy a folyamatok elérjék azt a célt, amire a megrendelő oldalon szükség van, és amivel ők a legjobban tudják megszólítani az ügyfeleiket. Dani? Nekem, hogyha vállalati oldali sapkámmal a fejemen beszélek, akkor azt mondanám, hogy beszéljetek minél több szolgáltatóval, nézzétek meg, hogy mit kínál a piac. És itt az apróbetűs rész az, hogy legyetek óvatosak is. Említettük már korábban, hogy nagyon sokan lovagolnak most az AI buborékon, meg az LLM buborékon, és egy ChatGPT API hívásra ráraknak egy WordPress landinget, és méregdrágán el akarják adni a megkérdőjelezhető szintű minőséget. Úgyhogy beszélgessetek, nézzétek a piacot, próbáljátok meg szűrni az ilyen játékosokat. Érdemes megnézni, hogy az adott cégnek, szolgáltatónak milyen céges háttere, története, piacismerete, milyen referenciái vannak. Ezek is fontos szempontok a választásnál.
Nekünk, ami még fontos, az előbb említettem, ez a tesztelés. Teszteljetek különféle fordítási típusokat, nézzétek meg, hogy melyik jól teljesít. AB teszteljen, ne előtte-utána teszt, ez nagyon fontos, mert ott ugye befolyásol egy csomó másik tényező is, befolyásolja az eredményt. A marketinges sapkámmal pedig annyit mondanák, hogy nap végén és valahol a brand világa és a márka az egyrészt jön a képi világból, másrészt jön a szavakból és a nyelvből, úgyhogy figyeljünk arra, hogy mit mondunk minden csatornán keresztül a brandünk által, és hogy milyen minőségben és ki által fordul le az idegen nyelvekre. És Marci, te mit üzennél? Én pedig azt mondanám, és ez is van most még egy dia zárásként, hogy illusztráljam, technológiai kalapommal fogom a záróüzenetet megfogalmazni. Léteznek technológiák, amelyek egyszerűnek tűnnek, és valóban egyszerűek is. Erre látunk egy példát, az egérfogó az ilyen, ebben semmi megtévesztő nincs. Van olyan, ami bonyolultnak tűnik, de valójában egyszerű. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de a mosógépnek a tekerője szerintem indokolatlanul bonyolult szimbólumokat tartalmaz, amikor tudom, hogy hát végtelenül egyszerű egy hőfok és egy időparaméter van az egész mögött. Vannak technológiák, amelyek bonyolultnak tűnnek, és valójában azok, a részecskegyorsító ilyen, és van a legnagyobb kockázatot hordozó kategória, ez az AI fordítás, ami egyszerűnek tűnik, de valójában bonyolult. És hogyha ezt megjegyezzük, hogy ez a technológia, ez a megfelelő kezekben sokkal többre képes, mint azt elsőre gondolná egy átlag felhasználó, és a nem megfelelő kezekben sokkal több kárt okozni, mint azt elsőre gondolná egy átlag felhasználó, akkor azt hiszem, hogy már sok versenytársat meg tudnak előzni azok a vállalatok, akik így gondolkodnak az AI alapú lokalizációban. Köszönöm szépen ezeket az illusztrációkat is. És hát mind hármótoknak tényleg nagyon köszönöm azt, hogy itt voltatok, megosztottátok a gondolataitokat, a tapasztalataitokat. Szeretném megköszönni azoknak, akik itt élőben hallgattak minket. Ugye ez a felvétel ez elérhető lesz a jövőben is. Megnézzük, hogy milyen kérdések érkeztek a stream közben, ezekre igyekezni fogunk majd válaszolni. Illetve, hogyha bárkinek kérdése lenne, akár technológiával, folyamattal, bármivel kapcsolatban, akkor az nyugodtan keressen minket az elérhetőségeinken, social media felületen, vagy általános címünk, ez az info@edimart.com. Nyugodtan nézzétek meg a podcast sorozatunkat is, ez is fönt van a YouTube-onkon. És nagyon köszönöm mindenkinek, hogy itt volt velünk, és egy nagyon szép estét kívánok mindenkinek. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Sziasztok! Sziasztok!